Hello, sziasztok! Turcsány István vagyok, a pocakos ingatlanos, és megint egy kis agymenéssel bombáználak benneteket. A mottónk, ha valaki tud segíteni, az elmúlt hónapokban többször is hallottam ugyanazt a mondatot. A ház jó helyen van. Nem értem, hogy miért nem csörög a telefon. Őszintén szólva, ezt soha nem jó hallani, mert tudom, hogy egy ingatlan eladása mögött sokszor egy fontos élethelyzet áll, költözés, örökség, vállás, nagyobb vagy kisebb otthon keresése. A legtöbben ilyenkor arra gondolnak, hogy biztosan túl drága az ingatlan, pedig a valóság ennél összetettebb. Lehet, hogy az ár valóban nincs összhangban a piaccal. De ugyanilyen gyakran előfordul, hogy a hirdetés nem emeli ki az ingatlan valódi értékét. Esetleg a fotók nem keltik fel az érdeklődést. Vagy egyszerűen nem azokhoz jut el a hirdetés, akiknek valóban érdekes lenne. Sokszor már néhány apró változtatás is látványos különbséget jelenthet. Ezért én mindig azt javaslom, mielőtt valaki újra árat csökkentene, érdemes megvizsgálni az egész értékesítési folyamatot, nem csak az árcédulát. Ha bizonytalan vagy abban, hogy a te ingatlanod miért nem kap elegendő érdeklődést, én szívesen kimegyek, megnézem, és őszintén elmondom, amit látok. Ja, és mindez kötelezettség nélkül. Lehet, hogy csak egy apró részleten kell változtatni, lehet, hogy nagyobban. De ezt csak akkor lehet felelősen megmondani, ha az ember a helyszínen látja az ingatlant. Hiszek abban, hogy a jó döntések mindig a valós helyzet ismeretében jönnek létre. Ha valaki tud segíteni, remélem, hogy én lennék az. Sziasztok!